Szintis Duo küldi a következő nótát Dávidkának, a királynak, Kaposváron ad nagy tisztelettel. Jó egészséget, hosszú boldog életet a családjának. Fogadja sok-sok jó napot kívánok! Mit tetszik éppen csinálni, ha szabad tudni? Hát, amit láthatta, uram, ennyire nálam. Igen. Igen, jogod nincsen hozzá, de ezt az itt már járnak el. Igen. Évek óta ezt tudtam járni. Igen. Kérem szépen, összevezenek hány centiméteres működőt kell járni minden nap szinte. Kérem szépen, 11,5 centiméteres. Hogy lehet-e járni? Hát ezt tudom, nem... Maga milyen? Én kérem szépen autóba. Figyelj ide, nagyon sietik kell valahol, nagyon elkezdeni valahol. Hogy lehet-e járni? Itt van tessék, hiába az ember dolgozik, nem akarok szó, amit itt a náros, de már szintén a tanáros van. Na tessék haragudni, de ez kinek a hibája, ha szabad tudni? Ez az állam. Ja, az állam meg van érte. Hiába vannak. Közfenntartók vannak. Helyettesek, akár itt, nem tudnak, semmi. Ez az itt milyen? Ez mi? Elég sajnos ez, uram. Nem csak teljesen végig. Ez itt járhatatlan. És már évek óta semmi remontot nem lát. Annyi, hogy meg lehet nézni. Pár év ezelőtt tüntették az új aszfaltot. Tessék kérem szépen, a húsz güdör az egész. A rossz útra letették az aszfaltot. Ez nem úgy. Kérem szépen, itt már úgy sincsen. Ez nem úgy. Ez már csak tiszta fű az egész. Nem az utol mennek. Miért mennek itt? Mert itt már ki van járni, már jobban az itt, mint ott van. Hát ez nagyon keserves. Hát olyan között vannak, hogy fél évente a járó és cserélni kell, mert ez meg itt jár. Igen. És szeretném megtudni, és a faluban volt már olyan, hogy mentek a községházára panaszt tenni, hogy nem javazzuk maguknak? Nem megy senki sehol, mert az emberek... Igen. Az emberek össze tudnak állni azért, hogy szájukat kinyissák, hogy igen. Mindenki hallgat, mindenki nem mond semmit. Itt haladjuk, nem mond semmit. Meg lehet élni. Járását, már itt akármi lehetett. Itt a videó már csak a földet fogom elapálni. Tényleg, hogy eljárják. Hát itt nagyon borzalmas ez az útszakasz. Kérem szépen, 5 centis. Mélység. Ha tovább teszem, még kijön. Járhatatlan az út, nem is tudom, hogy megvannak már a megfelelő emberek. Pénz nincs, a pénzt elzebeli. Nem mondjuk semmit, de kurva szállítok azoknak, a pénzt sebbre baszták, és szinte rakják. Hát de elnézést kérek, de ebbe a falu is hibás, hogy nem áll össze rendesen. Nem csak egy pár embernek kéne összeállnia. Tényleg valahol, de nem mondok semmit, ebbe igaza van. Ha te viszont rávelem, hogy polgármester úr, ha napi szinten is fog elmenni, napi szinten megteszi ezt az utat. És saját magát nem lássa, hogy ez az út rossz, és tenni kéne azért, hogy ezt utat fel kéne csinálni. Nem foglalkozik semmivel. Mert úgyhogy azt mondta, hogy a pénzt nem ő kapja az út csinálására, hanem erre megvan egy megfelelő ember. Ha megvan az a megfelelő ember, akkor azt utat megcsinálja. A Szintis Duo küldi a következő nótát Hát igen, ha megvan hozzá minden, akkor... Kaposváron ad nagy tisztelettel. Jó egészséget, hosszú boldog életet a családjának. Nem lehet, nem lehet. Minél rosszabb, minél jobban már rosszabb. Évek alatt, ez is most volt csinálva, hogy pár év, aszfalt teszik itt az új aszfalt. És a lakosság hogy reagál? Itt az új aszfalt.
Hát ez nagyon keserves, kérem szépen. Évek alatt. És a lakosság hogy viseli? Hát, pontosan rosszul viseli. Ilyen csinálnak itt videókat, tiltva, polgármestert meg a behatóságot, csinálnak valamit, azt mondják, hogy a majd kapcsolat, nem tudom hány éves keretére várni, hogy itt Attila központú, egészen teljesen végig, meg legyen az úgy csinálva. Igen. Kérem szépen a tavaly olyan helyen csinálták a utat, a Klégen, ahol egy fél évet egy ember jár, és nem van aszfaltot. Inkább azt az aszfaltot rakták volna ide, és az út meg lesz majd csinálva. Nem olyan helyen rakták az aszfaltot, ahol egy fél évet egy ember jár. Mire szeretsz le aszfaltot? Jó van, uram. Köszönjük szépen a figyelmét, meg hogy segített. Viszlát.